Sziasztok! Visszatértem a SimCity 4-es videóval. Dominik vagyok, a King Dabbik, és még ezt a várost, amit a múltkor bemutattam, ezt folytatnám. Amint látjátok, megoldottam, hogy legyen pénzem, hogy jó várost tudjak csinálni, ne olyan olyan egyszerűt, hanem hogy olyan hard legyen. Hát, nem tudom, hol hagytam abba a múltkor, de hát akkor mondjuk csináljunk egy iparvárost. Már egyet ide raktam, de akkor ezt lezúzzuk. Így. És nem elég, hogy így szétkapjuk. Zóna talanításra kell rámenni. És így teljesen eltüntettük. Na most. Az út az úgy... Ez az út nem rossz. Viszont... ez így nem jó, hogyha befejezetlenül van ide rakva. Tehát, hogyha lehet körbe menni, az egy csodálatos dolog. Úgyhogy én most megcsinálom azt, hogy egy ilyen körutat létrehozunk. Bármennyi házat is le kell zúznom hozzá. Nem érdekel. Na, takarodjunk arra. Jó. Így, és akkor egy nagyon király körutat itt összehoztunk. Ezt lecsípjük, ezt is lecsípjük. Az utcákat leszoktam cserélni ilyen útra. Így. Jó. Oké, kicserélgetjük. Aztán... hát nem muszáj mindegy, csak ez az út, ez jobb, mint a másik. Én mindig így leszoktam cserélni. És hát az út jobb, mint az utca. Vagy hogyan van ez megnevezve? Út, utca. Ja, jó, oké, jó mondtam. Na, takarodjál. Jó, jó, jó. Fontos, hogy a másik várossal, hát nem fontos, de nem árt, hogyha van kapcsolat. Én ez autópályát szoktam alkalmazni, mégpedig a magas autópályát, mert az alatt el lehet vinni mást is. És akkor itt szépen kihúzzuk, elfogad, és akkor megint itt a nyíl. Nem ilyet akartam. Jó, és akkor egy ilyen gyönyörű feljáró lett itt a város szélén. Aztán, hogy ne csak itt legyen nekünk, erről az oldalról legyen nekünk kapcsolat, a másik felé is kihúzzuk. Így, oké. Ezt itt lekapjuk. Jó, oké. És akkor tulajdonképpen így át lehet haladni a városon. Tökéletesen. Oké. Most ugye megállítom az időt. Ja nem, le volt állítva. Jó, oké. Na most van akkor leállítva. Hogy addig ne romoljon se a környezet, se semmi. Volt nekünk egy olyanunk, hogy közintézmények. És most mindenből nagyot rakok, mert most van rá keret. Oké. Fontos, mi fontos? Hát ez a nagy általános iskola, ez fontos. Vagy ez nem is a nagy, hanem a kicsi, mindegy. Ahhoz is vannak kódok a játékhoz, azt érdemes megnézni, és akkor ezeket mindet föl lehet nyitni és lehet használni. Aztán, hát ezek most már csak ilyen díszek. Ilyen Hollywood feliratot nem rakunk. Templom, egyet dobjunk le. Ó, mondjuk ezt is szépen megcsináltam, jó van, ügyes vagyok, itt sorba leraktam mindent, de nem is tudom, hogy... Ja, lehet látni itt ezeket a kocsikat, a jeleket, például ez egy rendőrautó, és akkor lehet olyat csinálni, hogy szabad vezetés.
Hát az irányítás az már láttam jobbat is. Meg hát egy ilyen kicsit érdekes a dolog. Oké, ott okoztunk egy balesetet, nagyon királyú csapattyúnk. Hoppá, na jó, oké, itt untam meg. Aztán most a városépítésen kívül lehet saját szímed a városban elhelyezve valahol. Csinálunk egyet, ez jó lesz. Mit tudom én, legyél nyilas. És akkor saját szín beköltöztetéssel keresünk neki valami királykecót. Emeletes ház, nem. Annál inkább sem. Jó, mindegy, nem érdekel. Ide valamelyikbe beköltöztetjük. Ebbe emeletes ház. Ő most itt lakik. Vele is lehet így kocsikázni, meg mit tudom én. Munkahelyet is kéne neki keresni. Autóbeállítás, aztán gyaloglás, vagy gyalogos stílus, mondjuk nem értem. Jó, hát ez a fordítás, ez nem a legtökéletesebb. Ezt is úgy szedtem le hozzá külön. De sokat tud segíteni. Aztán te vezetsz, mit tudom én, mikrofoneszköz, ezt nem szoktam úgy használni, azt tudom mire jó. Na, ja, azt hiszem azzal lehet megkérdezni szimeket, vagy mit tudom én. Akkor iparvárost egyet csináljunk, és hát ilyen ipar részt. Minél messzebb a várostól, mert ott retkes a levegő. Ilyen gyönyörű kialakítással. Jó. Osztá, akkor magas sűrűségű iparral ezt itt telerakjuk. Ez itt egy jó kis iparközpont. A szemét az növekedni fog. Mennyiség, úgyhogy ez az 4 darab kis feldolgozó nem ér semmit. Aztán még iparrészt kéne lerakni. Ide. Jó lesz, oké. Aztán van benne egy irányú út. Szerintem az itt nem lesz egy rossz dolog. Na. Emelkedő. Azt mondja valami emelkedő van itt, de hát... Ja. Erre nem nagyon lehet rárakni. Oké, itt a szélén. Így. Vagy nem. Így. Jó, most pedig ültetek egy kis fenyőt. Így lehet ültetni, ilyen kis csemeték lesznek, azt ezek mire megnőnek. Ugye ezt mondtam az előző részben is, hogy ezt az erdősített dolgot, ezt még akkor jó elintézni. Oké, dobtam le néhány fát. Most azért nem települ ide senki, meg semmi, mert mert még ugye leállítottam a játékot. Jó, már látszik is, mely területeken van vízellátásunk. Aztán vízfeldolgozó üzem. Hát nekem szokott gondom lenni a vízszennyezéssel. Ajánlott, ha van rá pénz, akkor mindenképp. És akkor itt van, ezt így mindenképpen bele kell kötni, különben nem lesz jó. Vízpumpa. Azt mindjárt látjátok, hogy az mire jó. Ide lerakom. És elméletileg... Ja igen, nincs áram még. Hoppá. Hát...
Milyen erőmű legyen. Ezeket szoktam, csak most nem jut eszembe a kód, úgyhogy inkább szélerőművekből rakunk le egy 20-at. Már a szélét megküldjük. Jó. Jó. Ide is rakunk. Csak aztán majd az ipar tuti, hogy még igényelni fog egy kis energiát, mert az keményen szokta vinni. Na és megkezdődött az építkezés. Rendben van. Szemét. Szemét telep is van. Szemét égető azt szerintem soha ne rakjatok. Bár mondjuk, nem tudom. Rakok le egy kis szeméttelep zónát, nem nagyot. Semmiféleképpen. Feldolgozó üzem. Így. Úgy rakunk le keményen. Jó. Oké. Jaj, de köszönöm szépen, hogy így írtatok nekem, hogy milyen tehetségem van. Na. Víz van, áram van. Mi nincs? Ez polgármesteri ház. Hát, ilyen térkövezett terület, ezt lehet, hogy nekem nem fogja mutatni, ugyanis kicsit ilyen bugos nekem ez a dolog. Aha, igen. Elrakom, azt nem történik semmi. A teniszpályát azt mutatja, azt hiszem. Vagy van olyan? Van olyan. Aha, azt mutatja. Hát ennyi 2, 3, 4 darabot rakunk. Egészségügy nagy kórházam már van. Azt nem rakunk. Gördeszka park. Igen, ez is bugos, nem mutatja. Egyébként aztán tehát nem hiszem, hogy nektek lesz ezzel probléma, de ha nem mutatja, akkor is ott van, aztán kész. Zöld park, focipálya. Ez sem mutatja. A vasút az jó dolog. Azt hiszem, ezt már mondtam. Ja, de azt már építettem ki. Ja, mindegy. Attól még erre csinálunk egy pályát. Jaj, de csodás. Mégpedig az iparhoz. Ide mindjárt látjuk, hogy ilyen csodálatos vasúti átjárók kerültek. Ja, ez a terület már foglalt. Akkor erre így elhozzuk. Jó. Közelítsünk rá. Jó. És akkor ez itt lent kimegy. Ó, de jó, pontos. Csodálatos. Rakunk le egy tehervonatállomást, azt elfelejtettem neki helyet hagyni. Ugyanis az iparnál az jó. Vonatot is lehet benne vezetni, azt hiszem. Bár mondjuk az nem olyan nagy valami, de lehet. Itt van még minőség, az fullon van, kihasználtság, az még semmi. Na és itt vannak a gyárak. Öntöde. És akkor ugyanúgy mutatja, mint a házaknál, hogy mit tudom én, áram, teherszállítás. Na, a szeméttelepemre meg már jön a szemét. Hatékonyság, az fullon van. Havi szemét 129 tonna. Ja, csak viszi le a pénzem, mindegy. Van. Aztán...
Ja igen, neked nincs zóna talanítás. Ehhez meg nincs út. Jó, oké, személyi vasútállomás. Remélem most már jó lesz így. Hát vannak repterek. Én nem szoktam reptereket rakni. Ugyanis egyrészt bágosan is mutatja, másrészt meg mondjuk értelme van, mert személyszállítás meg ilyen az oké, csak szennyezi környezetet, mit tudom én. Mondjuk egy kis leszállópálya, az jó. Mondjuk egy nemzetközi repülőtér, az már tudja szennyezni, viszont hoz pénzt is. Hát, jó, metró olyat is csinálok majd, de az nem ebben a részben lesz. Vámház, parkológarázs, kompállomás, tengeri kikötő, ez most jelen esetben nem lesz aktuális, ugyanis sikerült eltüntetnem innen az összes vizet, bár mondjuk tudnék csinálni. Jó, majd lehet, hogy arra is sor kerül. Egyenlőre ennyi lenne szerintem ez a rész, és majd biztos, hogy folytatom. Köszönöm, hogy megnéztétek, ennyi lett volna a második rész. SimCity 4 bemutató. Sziasztok!